Gyere, Dolly. Mászatka maradt. Ilyen magasok. Ja, ide kell lesz hozni hosszabbítót, igaz? Kellene, igen. Mindenképp. Ilyen kellene állni. Azt fogjátok költöztetni, vagy csak ott marad egy hely? Ez itt marad egy helyen. Majd előre fogjuk vinni csak. Jó, én hallottam, hogy itt viszik. Na de akkor azon hajtani kell fel. Akkor idáig kell az hosszabbító. Nem lesz hajtó rajta? Nem engeded? Micsoda? Fentéknek. Lejjebb hozzuk az egészet. Vagy? Lejjebb hozzuk az egészet. A tetejé, akkor így megy a tetejére. Mi? Bele is kell. Hát nem is menni oda. Dolly, mi van? Dolly. Nem pakolja, meg fájni. Valamiért nem szarja. Az biztos. Csak addig. De legalább addig szép lesz. Csinálják fejkötés, mi csinálják? Fejkötés, nem? Vagy fej, vagy egyedest. Fejkötésre ugyanott vagyok. Hol? Jó az alja. Nézzek rá még kettőre, el kell rá egy rész alóra. 100%. Kell rá egy rész. Hely, 100 rész. Volt én 100. Igen. Sok legyen. Gyere fel! Biztos nem megy. Mi? Nem lesz csúnya. Majd a galamb összeszarja, az majd akkor lesz csúnya. Mi azt, hogy nem tetszik? Ha, hogyha nem tetszik? Akkor fel se rakják? Tényleg fog rajta látszani, minden van. Már most ide teszek rá a tetejére. Én az oldalán. Ha, oda is, csak még várjál. Majd tudjak kiszedni. Még itt végighúzom, mert itt nincs végighúzgálva. Összefogja.
Honkinél. Én nem tudom, miért nem tetszik neked ez. Elég szerintem jó. Vagy jó lesz, most egy. Vagy Ez- furcsa, vagy nem tudom, de most még. Ez szokatlan, azért mondod. Mert szokatlan. Hát tényleg nem tetszik? Tényleg nem tetszik? Nem, jó lesz, ez tökéletesen kész lesz. Lemezzel minden, meg jó lesz. Inni valót hozzak, fiúk? Kér valaki? Én is erre után, még vizet se érdem, nem hogy inni valami. Adom itt a babrát. Meg majd még a többi. Lemenni már nem tudom, hogy fogok, de amúgy lemegyek. Biztos, hogy még egyszer el fogok ide kivászni. Ez biztos? Lenes nekem. Nem. Ott el így a másik tetőn, ott legalább. Jaj, jó vagy már. Ott a lemezzel első, nem a Nagyon megy. Nagyon, ja. Ja, integes. Hát, Integessél csak, hogy ott vagy. Mehet le. Kapaszkodj nekem. ja, jó van már. Régen volt egy közös álom, az ősök akarták, hogy valóra váljon. Sokat tettek érte, hogy az utókor majd elmesélje. Sok föld, majd gépek a talajon, büszke vagyok, én nem tagadom. Sok feladat lesz majd a nyakamon, de velem lesz a legjobb csapatom. Oly sok kaland vár mi ránk, kövess és nem szenvedsz hiány. Tudom, hogy van még sok hibánk, de mindig mutatjuk az irányt. Velünk mindenki vidám, együtt majd megoldjuk simán. Ami ránk marad csupán, az együtt visszük majd tovább. Sok itt a munka, az aratás együtt tárcsázásban. Tomy az első, sárga kesztyűt visel, a videózáson nagyon figyel. Mancs már fentről figyel minket, sok közös emlék viszi a prímet. Dollival könnyebb lett az élet, történetünk itt nem ér véget. Oly sok kaland vár mi ránk, kövess és nem szenvedsz hiány. Tudom, hogy van még sok hibánk, de mindig mutatjuk az irányt. Velünk mindenki vidám, együtt majd megoldjuk simán. Ami ránk marad csupán, az együtt visszük majd tovább. Hogyha egyszer teljesülne egy kívánságom, nem tudnék semmit mondani. Amire én vágyom, tudja ki ismer, és hidd el, nekem eszemben se jutna cserélni valakivel, vagy valamivel. Én már sosem vágynék jobbra. Oly sok kaland vár mi ránk, kövess és nem szenvedsz hiány. Tudom, hogy van még sok hibánk, de mindig mutatjuk az irányt. Velünk mindenki vidám, együtt majd megoldjuk simán. Ami ránk marad csupán, az együtt visszük majd tovább. Oly sok kaland vár mi ránk, kövess és nem szenvedsz hiány. Tudom, hogy van még sok hibánk, de mindig mutatjuk az irányt.
Hogy? Egyre feljebb már volt. Hát? De egyre feljebb merészkedek. Azt mondom, és Most már. Igazából ilyenkor az ember a legnagyobb ellensége magának. Hogy áll hozzá? minek az? Ja? Ahogy Gyuri bácsi körbe jött is. Mehet. Azt mondta, a páron alszó. Miért te? Az azt ennyit? Hát egy. Hallod Gyuri, nem akartana csinálni egy ilyet, őszintén. Venni kell egy góvi alulétre. Még alulégre se kell. Simán izéből nem lehet megcsinálni. Zárszervényből. Ez nehéz. Hát nehéz, úgy nehéz, de össze kell ezt is rakni 2 méteres darabban van ez is. Egyetek? Csőlő kell hozzá. Egy autónak az izéje, az is csőlője, oda visszajártós. Az is ott van. 15-20 méter kötény. Az autójé kicsi. Melyik autójé? Az autó kicsi. Ami az autót felhozza, izé, félelek, ami van. Felhozza. Aha. Nem azt a fajtát kell venni. Van a másik fajta, 220-as. Azt kell venni. Ja, csak az nem 220 drágább is. Hát ez valamennyire drágább. Ugye autó, ez motor csőlő, Hát, de, izének a raktista. van, figyelj, most amelyik van a 220-asban, nem tudom, hogy van a 2 csigával, 400-500 kilót bír. Emelni, emelőről beszélni. Ez 150 kg. De nekem van egy olyan csőlő, egy ruszki. Ezt szoktam használgatni már. Ami itt volt a Mit? Amikor ott volt, és most leszereltem, itt volt a feljáróba. Tudod, mit voltam felfelől? A cementet, meg a saudiet. Ki a patopíta leitál felfelé. Elfogadtam, kezdetettem egy csövet a krizeirosznak, akkor azért szépen felhúzgáltam, amikor teraszt basztattam. Azt húztam fel, csak most leszereltem, hogy jöttetek. Ott van. Jobban? Megvágom én legalább a nem akartam, nem láttam a erőviszonyokat. Várjál, erőviszony, igen. Felszaladok én vele. Na, Inkább lemegyek. nem így. De én dobtam neked? Hogy így, ugyanígy csináltad? Igen? Igen, így. Nem hiszem. Hogy? Úgy, hogy... Igen, a másik kezeddel, bocsánat, igazad van. Tessék, parancs van. Szebb. Így szeretnék. Ide, mindig elibe. Tessék. Nem bumerángot. Hogy mondjam, hát ha visszajön. Úgy látom, húzni kell lesz. Tedd oda, szedjük ki. Ebből a kocsiból, ide valahova. Hogy fog? Jó, mert én Az előbb ott csináltam, azt megcsináltátok, akkor most se kellett, mi? Gyertek. Nem hozott végig ki. Ott a végén, de figyelj! Ez a fehér rajta. Ne lesúlyod a tető. Le! Hey Dolly, te mindenkinek adod magadat? Mindenkinek, mi? De hát ott hazaviszem. Fel lehet menni? Fel, persze. Jöjj. Menjél. Na most elvisznek, Dolly. Gyere. Na most elvisznek.
Na most elvisznek, Dolly. Júj, maszatka, itt vagy. Jaj, maszatka, itt vagy te is, jó van. Azt a nagyfejű. Nem. Egy barna nagyfejű kutyát. Jó van, maszatka. Dándi, dalma. Na most elvisznek, Dolly. Most elvisznek. Kicsi maga nagy, hogy tudja együtt játszani.